Jó reggelt, magyarok, üdvözlöm őket ezen a kellemesen szolíd, ám de szürke esős időben. Nem tudom önök néha mi a helyzet. Hát nálunk itt nem tudnak ez. Sok ajánlott téma van. Éppen a Népszavát lapozgatva egy újabb is felmerült bennem a reggel 7 órás bejelentkezésem óta. Dúró Dóra javaslat, ami szerint a kismamákat, az abortusz szándékkal megjelenő kismamákat érinti. Mielőtt bármi is történik, amikor ez már lehetséges, akkor kötelezően meghallgattatná a kismamákkal a magzat szív hangját. Ezzel kapcsolatban élénk vita kezd kialakulni. Ezt is ajánlom figyelmükbe minden esetre, de mielőtt belevágunk, remélem hosszú távon szokásos menetrend szerint hívom a Népszava illetékeset. Jelen állás szerint Nagy B. György főszerkesztő helyettes urat, hogy beszéljünk arról, hogy mi is jelent meg a mai Népszavában, és miért is ajánljuk, hogy olvassanak a kedves honfitársak Népszavát. Na, hogy is van ez most? Jó reggelt, szia Gyuri, Csintalan Sándor. Na, arról van szó, hogy reggelente arról beszélünk, hogy miért is olvasunk Népszavát, úgy általában is, és a mai napon meg különösképpen. Mit ajánlasz ma nekünk? Neked van egy interjúd az Ungár Péterrel, kezdhetjük azzal is. Abszolút, azt egyébként öntöményezés nélkül ajánlanám, mondjuk hozzáfedem egyébként Népszavát, jártas még kollégámmal. Igen, igen, ketten volt az. Nagyon jó lenyomata annak az ellenzéki útkeresésnek, ami azt mutatja, hogy gyakorlatilag igaza van a Publikus Intézetnek, ami azt méri, hogy ha ma lennének parlamenti választások, három párt jutna be. Ugye gyakorlatilag igen, igen. A MSZP-ről Jobbikról beszélünk, legalábbis a Publikus szerint. Igen, igen. És a kintrekedők pedig kinkeserve sem próbálnak bármi olyan tartalmat felmutatni, amivel meg tudják szólítani a választóikat. De hát ez jól láthatóan nem sikerült, tehát az hiába ígérte Ungár Péter, hogy rendben lesz a pártja szeptemberre, ez elmaradt, sőt, tovább súlyosodott a válság, ugye Fél Bernadett lemondásával. Igen, igen. Úgyhogy azt gondolom, hogy az egy érdemi mondása egyébként az interjúnak, hogyha valaki kritikátlanul kritizálja a Fideszt, az nagyon kiszámíthatóvá teszi az ellenzéki politikát, és épp ezért sablonokból is képes építkezni a kormányzati kommunikáció, és tegyük hozzá, hogy miközben abból szoktuk vádolni a hatalmat, hogy egyetlen témával a migráns kérdéssel bír, addig ha szétnézünk az ellenzéki placon, ott nincs nagyon más toposz szintén, tehát hogy van egy szűk és elkötelezett réteg, aki keményen migráns ellenes, és a másik oldalon pedig a nagy hat, és a többiek pedig bőszen és mélyen hallgatnak, miközben saját témát nem mutatnak fel. Na hát ez az. Figyelet, bocsánat. Na hát ez az. Szóval szerintem itt értünk el a probléma lényegéig. És ugye ezt a dolgot súlyosbítja az, amit egyébként egy a vélemény rovatotokban írt a Mi a teendő címmel dr. Haskó László egy cikket, és ezt azért idézem ide, mert ugye még ráadásul az az áldatlan állapot is van, hogy itten hónapokon belül uniós választások lesznek, és önkormányzati választások vannak. Most ebből adódóan is, meg szerintem az intellektuális képtelenség miatt is. Ugye az Ungár is most arról beszél, szegény. Én azt gondoltam, amikor megjelent az a cikke, amiről írt, hogy végül is önmagát is hasba rúgta, mert azon kívül, hogy most, igen,
azzal együtt, hogy kedvelem, hogy annyit tud mondani, hogy akkor a számomra a nemzeti érdekeket kifejezetten szem előtt tartó, a második világháború után kormányzó brit munkáspárt lenne az ide. Na jó, de hát ez mit mond a magyar választónak? Az ég adta a világon semmit. Abszolút semmit. És ugye az igazi probléma ebben az, hogy lehet, hogy egy törekvés arra a Fidesz migráns politikájának alapvetéseinek elismerése, hogy majd az uniós kampányban az LMP kihúzhassa magát a migránsodásból, és a választói azt mondják, hogy mi azt tudjuk, hogy az LMP. Meg semmi baj a határzárral, de ez igazából nem hoz szavazatot. Hát az élet a világon semmit, mert egyébként az a Fidesz hatalomban, ugye azt sem nagyon értik ezek a szegények, hogy az üzenetek, ha úgy tetszik, vagy a program, vagy egyáltalán a politika megítélése, döntően azon is múlik, hogy milyen dramaturgiai helyzetben vagyok. Ha egyébként a hatalom kiszolgálja az én migránsokkal kapcsolatos félelmemet, akkor mi a túrónak szavazok én, ha egyéb mondani valója nincs, mondjuk egy ellenzéki pártra? Hát hatalmon kívül van. Hát hatalmon kívül van. És föl nem tudom fogni, igazából, és én nem tudom neked úgy egyébként mi a tapasztalatod itt a interjúk meg egyébek kapcsán, hogy ez a migráns ügy, ez nagyon fontos, és tényleg ezzel azért igencsak nyert a Fidesz. Én nekem is ez a tapasztalatom, meg, tehát a személyes tapasztalataim is ezek. De ezen kívül egyébként az unióval kapcsolatban, és ebben integrálva ezt az egész migráns problémát is, hát azért annyi fontos kérdés van, hogy az valami elképesztő. Mondjuk például az, hogy ha ennyire így vagyunk, hogy migráns ellenesek vagyunk, akkor az nem tűnik föl senkinek, hogy ha erre nem integrált és unió szinten koordinált válasz lesz, akkor egy darabig ez nagyon jól fog mutatni itt ezt a kerítést, de át fognak rajta mászni. Hát egyértelműen, másrészt meg ugye azt azért meg lehetne kérdezni Orbán Viktortól, hogy jelenlegi mozgásaival erősen arra törekszik-e valóban, hogy az unió jelen pillanatban legsúlyosabb pártját, a néppártot szétzilálja, és így abóvó ellehetetlenítse, hogy kialakuljon egy egységes menekültügyi álláspont. Na most tudod, mi a bajom egyébként, hogy szerintem ezek a dolgok látszottak, igazából nem nagyon értem, hogy na, majd azért ne ragadjunk le ennél az egyciknél, mert sok érdekes van még a mai Népszavában, de azért ezt hagy említsem meg, és kérdezzem meg tőled, veled erről még sose beszéltem, hogy ez a dilemma, ez azért évek óta látszik. Ugye 2015-ben Orbán még világkvótákról beszélt. Én szerintem a helyzetet az rendkívül nehézé teszi, hogy azért egy ilyen problémát, jó néhány év kellett, mire sikerült ennyire megfélemlíteni a magyar társadalmat, egy ilyen problémát exponálni néhány hét és néhány hónap alatt, képtelenség. Már a választók, kik hogy egyáltalán eljussak. Ebben nem tudok veled vitatkozni, tehát hogy igen. Hát erre nem lehet kampányt építeni, viszont egy egész picit hadd kocsintsak ki az uniós és a migráns politika köréből, hogyha megnézzük a pártok népszerűségi listáját, az azért nagyon sokat mondó, hogy a kutyapárt gyakorlatilag mind a teljes népesség, mind a biztos pártválasztók körében rávárt az LMP-re, és rávárt a DK-ra is. Tehát azt mutatja, hogy a biztos pici helyügyekben közösségépítő munkát felmutató politikai formációk nagyon lassan is, de beérnek. Igen, és igen. Azt is mutatja, hogy ki lehet tolni az általános üzeneteket, csak persze nagyon sok apró munka kell, momentán sok kátyú. Tudod, hát igen, tudod, ebben az az érdekes, hogy idézem ide a címlapot, hogy nem mondjak valami őrült hülyeséget a számokkal illetően. Ugye itt van a Népszava, ami azért nem véletlenül van itten, ebben a hazában. Csak szeretném a nézők, hallgatók figyelmét is felhívni. Ugye az a címe, hogy Népszava, Szociáldemokrata Napilap alapítva 1873-ban. Szóval ez a lap, hölgyeim és uraim, nem véletlenül került ide. Ha mondjuk a mai magyar politikai elit túlnyomó része mondjuk időnként elgondolkodna azon, hogy például itt van ez a Momentum, ez a Népszava. Hát voltak mások is, de akkor már ledarálták, de hála Istennek ez még van, és reméljük, hogy lesz is. Ezt nehogy azt higgye, igen, és azért nehogy azt higgye bárki is. Ez bizony közösségi finanszírozásból a szociáldemokrat munkások, a szakszervezeti dolgozók,
alapították, finanszírozták, jó szerintem már egy évszázada, sőt több mint egy évszázada. Jó, vegyük ki a kommunizmus belőle. Okay. Beszélni, de ez nagyon fontos, hogy miközben vannak nyilván sokkal nagyobb klikszámot felmutató portálok a neten, azért 21-22 ezer ember minden nap úgy érzi, hogy lemegy, és megvásárolja ezt a lapot, mert fontos a tartalma. Tehát Igen. Én most inkább azért hoztam ezt szóba, mert ugye előkerül újból ebben a kérdéskörben és más összefüggésben is az, hogy ugye mit tehet és mit nem tehet az ellenzék, és akkor föltalálták a kályhadcsőn a lukat, és most te említetted, a kutyáik azok fogták magukat, és ahogy egyébként ez kiszokott nézni, vagy az elmúlt száz néhány évben Európában azért jellemzően működött, hogy elkezdtek együttműködni, jönni-menni, oda menni emberekhez, hálózatot építeni, szervezkedni. Én most nagyjából a harmadik bukott választás után hallom, hogy a magyar politikai elitnek, a vesztes elitnek, az ellenzék, hogy hú, és akkor most eztán ezt kellene majd csinálni meg, és ugyanakkor meg most például egész nyáron szabadságon voltak. De térjünk vissza a népszavához. Térjünk vissza, abszolút, mert hogy egyébként, ha nekem kell említeni, akkor én a tokkal vonóval a hármas oldalt emelném. Igen, igen. Van egyrészt a kíváncsiság műsor az egyházaknak, ami igen, arra, igen. Hogy az elmúlt években hány ingatlant és milyen borsos értékű épületeket engedett át az egyházaknak a kormány, és alatta van a kevés igen. Minőségi tanár a közoktatásban anyag, ami azért szerintem a kettő azért egészíti jól ki egymást, mert ha visszagondolunk arra, hogy Gulyás Gergely ugye pár napja arról beszélt, hogy épp azért van szükség az egyháza és a kormányzat, a nevezzük inkább államnak együttműködésére, mert annó szétválasztották igen. ezt a két rendszert, akkor ez teljesen alátámasztja azt, hogy a kormány gyakorlatilag az egyházak segítségével egy... Nem akarok túl erős kifejezést használni, de a kormány az egyházaknak tett gesztusokkal igazából bevonza azt a rendszert, ami a médián kívül a második legerősebb közösségépítő és véleményformáló. Ugye a médiát sikerült lenyúlni, én nem állítom, hogy az egyházakat lenyúltak, de nyilván amikor érkeznek ingatlanok, kiemelt támogatások és így tovább, akkor még a kötelezően megemlítendő szociális bajokat is sokkal kevésbé kárhoztatja. Tudod, mi az, tudod, mi az érdekes egyébként ezen kívül? Én azon gondolkodom, amikor ezeket olvasom, főleg az utóbbi időben, mert nekem annak idején ugye a Hornáltal megkötött konkordátumban az égvilágon semmi bajom nem volt. Azonban az a kérdés verül fel, hogy mi az Isten csinálnak ezzel a rengeteg ingatlannal, tényleg? Mit csinálnak rá? Eközben. Valószínűleg ugye idézőjelben belakják, tehát ezeket alapvetően oktatási, szociális és egészségügyi ellátásra kapják. De mondjuk szociális, jó, az egyháznak mondjuk eddig volt, azért tapasztalatuk volt, meg egészségügyi is, ugye kitűnő egyházi kórházak is vannak, de én azért semmifajta olyat nem látok, ami, mit tudom én, új jelenség, vagy új akció, vagy bármi lenne most például, amikor itt vannak a kilakoltatottak és a fedél nélküliek, ami egészen elképesztő, amikor egyébként ráadásul kriminalizálják a fedél nélküliséget, hogy mit tett itt az egyház. Most olvastam egyébként a HVG-ben egy, én nem tudtam, laikus voltam, az egyik kedves ifjú pap, aki ilyen vlogger is, meg minden kutyafüle, arról mesél, hogy egyébként az ő, vagy a templom a fenntartása az lényegében az ő munkája alapján jön össze, tehát a perselyt pénzekből jön össze minden kutyafüle, nehogy azt higgyük már, hogy egyébként az agyondottált egyház csak úgy grátis adja neki a fizetést, van egy bértáblája, és annak alapján egyébként, amit begyűjt, azon tud osztozkodni. Akkor egyébként tényleg, én nem látom, jó, van, a Málta... Szóval egyszerűen nem értem. Mit csinálnak ezek az ingatlanok? Tudod nagyon jó, hogy ennek utána ára is van, tehát ott fizetni kell az áramért. Abszolút, a fenntartást ugye azért részben átvállalja, nyilván feladatfüggően az állam. Itt azért két dolgot hadd beszélj közben, az egyik, hogy például mindokolja a tulajdonjogátadását, és miért nem elég azt mondani, szerintem az is egy
erős gesztus, hogy akkor a használati jogot kapja meg az egyház, amíg ezt a tevékenységet végzi. És a másik, hogy az oktatási téren azért folyamatosan lehet látni, hogy egyre erősödik az különböző felekezetek által fenntartott intézmények. Tehát egyrészt a száma nő, másrészt pedig erősödik az a kör, akiket bevonzanak. Igen, ez egy nagyon érdekes folyamat, bár mérsékeltem vizsgáltam, hogy ugye miközben a magyar oktatási rendszerből aki megteheti, az próbálja magániskolákban, igen, részben kiegészítős intézményekben megteheteni a gyerekeit, viszont aki nem, annak az egyházi iskola a maga jóval hasznosabb normatívájával, az egy nagyon jó kompromisszum, mert gyerek, így azt nem mondanám, hogy jobb minőségű, de feltétlenül, de kiegyensúlyozottabb, rendezettebb körülmények között menedzselt oktatásban részesül. Ennek persze nyilván hosszú távon megvan a társadalmi ára. De tudod, az az érdekes, hogy szerintem ez... Világszemlélettől mentes. Ez igaz, ellenben szerintem a hatalomnak egyébként túlzó illúziói vannak ebnek a hatékonyságában a kapcsolatban. Jó, de a szülőknek meg persze adott esetben túlzó félelmeink. Hát ezek a tanárok, akik ott tanulnak, az a polgári, civil pedagógus társadalomból rekrutálódnak. Nem lehet mindenkinek a fejére odaültetni egy fundamentalista kápót. Persze, nyilván azért a keresztény fundamentalizmus egyelőre szóba sem jön, de ez persze egy klasszikus hasonlat volt, viszont igen, de ha ugye megnézzük pont az egyházas anyag alatt lévő közoktatási anyagot, az arról szól, hogy az igazgató megkönnyebbülten jelentette be, hogy másfél év után sikerült egy angol-magyar szakos tanár találnia, és azok a tanárok, akik nem pálya elhagyók, és itthon akarnak boldogulni, azok előszeretettel igazolnak át a normális körülmények között többet fizető egyházi iskolában. Jó, ez igaz, és ugye ebben az a rémes az egész históriában mindeközben, hogy azért azt megállapíthatjuk, hogy forráskivonás ebben az országban az egészségügyben van, az oktatásügyben, ne tévessze meg a kedves hallgatót azok a számok, amiket dobálnak itt most, hogy 700 milliárdot raknak bele a rendszerbe, mert ez egyébként arányaiban is, meg egyébként is jóval alacsonyabb, mint amennyi volt, és folyamatosan az egészségügyből is forrásokat vonnak ki. Hiszen ez a két terület a idézőjelben a legkisebb ellenállású, tehát az uniós vállalásokat teljesíteni kell költségvetési hiányról, itt az állam gyakorlatilag korlátozott, csúnya szóval korlátozhat. Igen, azt hiszem írtatok ti a boldzára volt valami? Már bocsánat, hogy... Abszolút, de ugye abból hivatalosan a kormány nem áll bele, bár különböző piaci pletykák szerint kvázi háziszabb szervezete javasolta. Igen. Ezt egy kormányzati javaslatnak tekintik, de ami érdekesebb szerintem nálunk az a maradva az élelmiszerpiacon. Igen. Nem minden ennivaló, ami látszik, ami annak látszik. Második oldal, Bihari Tamás. Igen. Abszolút. Én azért két finom distinkciót tennék, hogy így nagyon sokszor azt is hamis élelmiszernek nevezik, aminek nem sikerül az eredetét beazonosítani, tehát az nem azt jelenti feltétlenül, hogy tré alapanyagokból és mérgező ételt adnak. Lehet különböző piacokon, vagy bizonytalan forrásokba szerezni, de az egyébként egészen elképesztő, hogy európai nagyságrenden 4000 milliárd forint értékben forgalmaznak beazonosítatlan eredetű, illetve valóban hamisított élelmiszereket, lásd a klorofil olajjal, dúsított olívolajattól kezdve. Hú, az nagyon gáz. Hát úgy látszik, ez egy örök téma, nem tudom, emlékszel a 80-as évek elején Lengyelországban mosóporra habosították, azért nálunk minimummal a paprikát, úgyhogy úgy látszik, semmi nem változik, csak a termék alakul át, amit éppen gondoznak. Hát figyelj ide, ugye ezek az apró szeletek is arról beszélnek igazából, hogy kényszeríti. Van itt egy ideológiai vita, ugye most akkor nemzetállam versus föderáció, meg de hát az a helyzet, hogy azzal már nem fog itt tudni kezdeni az ég a világról senki semmit,
hogy ennek az európai piacnak bizony egy integrált központi ellenőrzés kell, ennélkül az ég a világon semmit nem fognak tudni ezekkel a bulikkal kapcsolatban. Én nekem ez sziklaszilárd meggyőződésem. Azzal együtt, hogy nyilván a termék beltartalmát annak az adott nemzetnek a belső keresleti képessége, igénye, pénze, zseppénze, koszpénze fogja meghatározni. És hasonlóan közben ízvilága. Ja, hát ja, igen. Igen, de tudod azért, én, olyan érdekes ez a, nem tudom erről mi a véleményed, aztán megköszönöm, nem akarlak fenntartani, hogy az ember olvassa egyrészt ezeket a győzelmi jelentéseket a növekedő életszínvonalról. Hát én magamnak vásárolok, én járok vásárolba ide-oda-amoda. Nagyon specifikus az például, hogy még hogyha egy multilánchoz is tartozik az élelmiszeráruház, hogy mondjuk konkrétan még Budapesten is hol vagyok? Tehát az adott Spár az adott, Aldi az adott, akármi az adott, CBA, helyileg hol van, és ott pontosan le lehet mérni, hogy egyébként milyen a fizetőképes kereslet. Így van, ez nem tudom, hogy ki milyen szoftvert használ, de azért a legtöbb áruháznál van egy mérőprogram, ami pontosan regisztrálja, hogy milyen termékből, milyen ütemezésben fogyott, és az alapján töltik fel. Tehát, hogy esetleg mondjuk egy peremkerületi példát, tehát egy peremkerületbe már el sem jut a, tudom én, 5-7-es érlelt góda, mert egyszerűen nincs ember, aki kifizesse. Már csak azért is, mert miközben az átlagos infláció az ugye 3% körül mozog, az élelmiszerek sokkal intenzívebb drágulást mutatnak. Ez így van. Ez így van, beszélhet mindenki, amit akar. És hát jó, arról most nem beszélve, hogy rettenetesen szétnyílt a társadalmi olló, úgyhogy itt az átlagokkal az ég a világon semmire nem megyünk. Így van. Hát Gyuri, mondjuk a népeknek, olvassanak népszavát. Támogatom, olvassanak népszavát. És akkor minden reggel igyekszünk beszámolni a kedves nézőnek, ilyenkor még szépen le lehet ballagni, meg este a munkából hazajövet, még ott van az áruházak polcain. Egyébként meg tessék megrendelni, az a legkényelmesebb, bár ez a lapker, na, erről tudnék mesélni. De azért maradjunk csak a rendelésnél. Jó, oké. Okay. Köszönöm, hello, szia. Szervusz. Szia. Na, hölgyeim és uraim, hát akkor itt vagyunk. Már hogy mi volna a véleményem a nagy kereskedelmi megállapodásokról, amiket éppen most a Trump kolléga itten fel akar rúgni, és azt mondja, hogy mivel Amerika first, ebből adódóan legyen szíves mindenki tudomásul venni, hogy ez így van, és az ebből következő és származó kereskedelempolitika az az, hogy minden megállapodást két oldalú megállapodássá kell átalakítani. Gondoljanak bele egy egyszerű összefüggésbe. Ez a Trumpi ötlet az abból a tényből származik, hogy egyelőre az Egyesült Államok a világ legnagyobb gazdasági szereplője. Ez az Egyesült Államok, ez egy integrált gazdasági potenciál. Amíg ő a legnagyobb, ez az új kitaláció, addig ő érdeke az, hogy két oldalú megállapodások szülessenek, mert nyilvánvalóan szinte a gazdaság bármely szférájában, most nagyon lehetszűsítve igyekszem fogalmazni, ról van szó, ő van abban a helyzetben, hogy diktáljon. Külön-külön, jószerivel, mindenkivel, különböző mértékben egy aszimmetrikus kapcsolatban van az USA gazdasága, most arról ne is beszéljünk, hogy ott van a dollár, ugye, mint a tartalékvaluta. Jószerivel, mindenkivel aszimmetrikus állapotban van, erőpozícióból tárgyal. Ezért van ő nagyon minden olyan dolognak ellenére, ahol ő több tárgyaló partnerrel és esetleg integrált, összebeszélt állásponttal találkozik. Hogy mondjam már a telefonszámomat? 0630-177-86-59 0630
177-86-59. Akkor egyébként ez a hétköznapi életben is így van, itt a magyar agrártársadalmat is ez bénítja le. Azért már jobb helyeken jó, nem volt a kommunizmus kitérője. Érdekes módon azt mondják nekem lengyel ismerőseim, hogy az, hogy nem volt kényszer kollektivizálás Lengyelországban, aminek az is következménye volt, hogy a lengyel agrárium annak idején olyan állapotban volt, olyan hátrányos és nagyon rossz állapotban volt, amilyenben volt. És így érkeztek ide a kapitalizmusba, a piacgazdaságba. Az, miután nem voltak ezek a rossz élmények, vagy rossznak tűnő élmények, ezért jóval előbb integrációra és szövetkezésre késztette a gazdákat. Értékesítésben, termelésben, stb. Na csak oda akartam kiukadni, hogy amikor ezek a hazai ilyen termelői cirkuszok vannak, ennek az egyik oka, és ezt a Raskó is elmondta, az a Raskó interjú jó, ha megtalálják a Facebookon, amit csináltam vele. Érdemes, nem miattam, Raskó György miatt. Amit mond, az tényleg. Szóval azt akarom mondani, hogy értékesítésben például, ha több kis szereplő összeáll, szövetkezik a termék közös értékesítésével, akkor ő megjelenik a, mondjuk a nemzeti piacon egy szereplőként, hogyha ha nem sumákol kifelé senki, hanem egységesen jelennek meg, akkor a vevővel, ne haragudjanak, csak közben ugye nem, azt nem tudom leállítani, hogy a Messengeren ne kapja üzeneteket, és most az egyik kedves barátom küldött állítólag valami fényképet, ahol egy kedves és közös ismerősünk azt állítja, hogy azon a fényképen én még szép vagyok, de félretéve a hülyeséget, meg a csintalankodást, meg a huntutságot. Tehát, hogyha egy vevővel szemben egy eladó, több eladó van, összeáll, és közösen tárgyalnak, jóval jobb pozíciót tud elérni árban, mondjuk nagyon leegyszerűsítve, mintha egyébként külön-külön tárgyal mindenkivel, mert a vevő akkor fogja magát, sok-sok telefonja van, én ilyet láttam. Annak idején tejalapú termékeket fejlesztettünk egy barátommal, aki egyébként mérnök volt, nem én voltam a fejlesztő. És én számtalanszor átéltem, amikor milyen UHT csomagolásban tejszint, fagylaltot, készítettünk meg madártejet. És ugye számtalanszor voltunk, jó, ment is egy darabig, aztán megbuktunk persze. Na mindegy, belebuktunk pontosabban, és akkor elmentünk tárgyalni ilyen áruházláncok képviselőjét. Ott ült a csávó, volt 28 telefonja, mert sok-sok hívást fogadott, és mondjuk itt, amelyen talán, ha jól emlékszem, valami dinnye értékesítési szezonban is járkáltunk értékesíteni, és végighallgattuk, ahol a menedzser, a magyar menedzser, aki ugye nyilvánvalóan ott az áruházlánc menedzsereként, az áruházlánc profitjának a maximalizálásában volt érdekelt. Kapkodta fel a telefonokat, beszélt a dinnyésekkel, és tudott lazán belük dumálni, mert ha az egyik, mit tudom én, 10 forintért kért a dinnyéért, most csak mondtam egy számot, akkor biztos, hogy talált rövid időn belül olyat, aki 98 vagy 7 forintért odatta. Tehát visszatérve a nagy kereskedelmi megállapodásokhoz, meg hogy ennek van-e értelme, igen, minden olyan ország esetében, kis országok esetében különösen, és bizony az Európai Unió tagállamai egyénenként, vagy egyedileg, tehát akárha még Németország is a brutális gazdasági erejével, ebben a versenyben a USA, Kína, India, Brazília és a többi esetben meg egyáltalán, bizony előbb-utóbb apróvá fog sinányulni, főleg, hogyha ennek a térségnek a külpolitikája, biztonságpolitikája, katonapolitikája, kereskedelem politikája valamilyen szinten nem lesz integrálva. Ebben a, és nem fognak a tagállamok együttműködni, és ebben a
dologban sajnos bizonyos értelemben szokatlan dolgokat kell megcsinálni. Jó néhány összefüggésben a szuverenitás, a nemzetállami szuverenitás egy részét föl kell adni, be kell adni a közösbe. Annak érdekében, hogy még jobban járjunk üzletileg, adott esetben, mint nemzetállam is. Én szerintem, ha van erőnk, intelligenciánk, szívünk, fejünk, kultúránk, akkor ez nem veszélyezteti az identitásunkat. Hát mondjuk ebben például egy nagyon fontos dolog a nyelv. Én, hogyha valaki egyszer megkérdezne, vagy kompetenciával bírnék, a nemzeti alaptanterv kapcsán mondom, nekem ez hiányzik is, hogy mondjuk a nyelvoktatással kapcsolatban én nem hallottam semmiféle ötletet. Én bevezetném a két tannyelvű oktatást legalább a felső tagozattól. Tényleg minden iskolai intézményben két tannyelvű oktatást csinálnék. Lehet ettől elfordulni, bezárkózni. És egyébként ismerek számtalan országot, hogy ahol a nemzeti identitást, a kulturális identitást semmilyen módon, sőt ugye az adott nemzet, nép, hit, vallás, stb. Nyelvét, a közösség közös nyelvét, és annak a szépségét, a tartalmát, a formáját ragozhatom. Semmilyen módon nem befolyásolja az a tény, hogy az iskolában egyébként két tannyelvű iskola, oktatás van. A telefonszámom 0630-177-86-59, 0630-177-86-59. Hogy egyik szavamat a másikban ne öltsem, pillantsunk bele az alternatív valóságba is, amit egyébként nagyon sokan élnek meg manapság valóság címén. Hát itt van például a Magyar Hírlap mai száma, röviden azért tekintsük át, itten reggeli merengésünk közepette. Címlapon az jön, egyébként olyan, mint egy plakát, ez szörnyű ez a lap, mert kézbe tartani is, és jószerivel, na mindegy, nem mondok én semmit. Az a címoldal, hogy sosem dolgozott még ennyi orvos itthon. Csökken az elvándorlás, szabad nép. Szabad nép. Csökken az elvándorlás. Tavaly 60%-kal kevesebben kértek külföldi munkához hatósági engedélyt, és ez mit jelent? Elmennek, az kész. Igen, torony magasan vezeti a pártok versenyét a Fidesz-KDNP. Ez jelen állás szerint így van. Engem különösképpen nem zavarna, olyan politikát űznének. Éppen tegnap beszélgettem valakivel este, és mondtam, nekem tényleg az, hogy a schengeni határon határzár kell, hogy legyen, ami egyébként nemzetközi kötelezettség is, és hogy ne legyen mi kis hazánkban kontrollálatlan gyűvésmenés, meg Európában. Ezzel én egyetértek. A kormány Izrael politikájával egyetértek. Hogy milyen megfontolásuk vezetik, az egy másik történet. Azonban az a kérdés viszont felvetődik, hogy egy, miért kell ehhez rabolni? Most nagyon leegyszerűsítve. És nem vagyok farizeus, nehogy azt higgyék. Nyomtatott lóna se lehet bekötni a szemét, csinálhatunk akármit. De ez azért, ami itt működik, ez tényleg az abszurd. Miért kell teljesen nyilvánvalóan végig gondolt, kijelölt úton odáig elmenni, hogy na tudják mit? Megnézzük ezt az alkotmányozás végén. Halló? Na. Üdvözlöm, várjon valamiért. Nincs hang, vagy mi az Isten? Halló? Igen, itt vagyok. Na, igen. Várok. Na, már hallom. Eljöttem az internet elől, hogy ne zavarjon be. Jó. Úgyhogy Viktória vagyok. Üdvözlöm, csókolom a kezét. Én
ugye megemlítette itt az előbb a csökkenő kivándorlást. Hát a Magyar Hírlap szerint, igen. Igen, igen, a Magyar Hírlap szerint. Én ugye személyes életemből tudok csak tapasztalatokat mondani, mint ahogy általában a legtöbb ember. Hát én tegnap jutottam el arra a pontra, hogy a családommal együtt inkább kivándorlunk előbb-utóbb. Nem mondja. Úgyhogy, de. Így döntött a családi tanács? Így van, így van. Hát ugye engem érint a devizahitel, érint a zárkolási díj, az oktatás, az egészségügy, ugye minden területen, ami annyira nem működik, érintve vagyunk, és így betelt a pohár. Ugye hát mi is nem lettünk kilakoltatottak, mert ugye nekem az volt a szerencsém, hogy a devizahitel miatt ugye egyedül neveltem 8 évig a gyerekeimet. Hát, hány van? Problémám 6. Ó, anyám, gratulálok, áldja az ég! Ebből ugye három már önálló életet él, három nagy, a három kisebb, az meg velem él, velünk él, ugye a második házasságomból született egy kisfiú, ő most 2,5 éves, van egy lassan 10 éves és egy 18 éves autista gyermekem van, aki mind a három fiú, és ugye én, hát ugye elég sok problémával küzdöttem, próbáltam én is sok mindenhonnan segítséget kérni, a legtöbb helyen családsegítő önkormányzat, azt a választ kaptam, hogy miért szültem ennyi gyereket. Hát ez volt az első, ami szembe jött. Ugye én mindig is dolgoztam, ugye volt, amikor két munkahelyen volt, amíg a nagyok otthon laktak, ezt meg tudtam oldani, de soha nem ültem otthon. Tehát tényleg próbáltam mindig mindent előteremteni. De aztán én is belekerültem abba a csapdába, hogy ugye a devizahitelem megemelkedett 47 ezer forintról, szépen lassan 95 ezer forintra, ami ugye elég jelentős változás. A lényeg az, hogy nekünk is elárverezték Budapesten a lakást, vidékre tudtunk költözni, úgyhogy a férjem személyi kölcsönt vett fel, mert ugye lakáshitelt nem kapott miattam. Ezt nyögjük most, de ennek ellenére, ugye én hát ápolási díjat igényeltem, amikor a fiam 15 éves lett, ugyanis nem lehetett egyedül hagyni nyáron, és már nem volt neki semmi elhelyezés, mert ugye 14 éves kor után már a nyári táborozás is megszűnik, ez a napközis tábor, és nem kaptam meg, mivel hogy kiküldtek egy szakértőt, aki egy családsegítő munkatárs volt, aki így érzett valamiket, leírt valamit, de mivel a fiam be tudott neki mutatkozni, ezért úgy gondolta, hogy nincsen semmi probléma, minden jó. És hát én végülis perre mentem, amit meg is nyertem, tehát az állammal szemben. Aztán ugye megkaptam az ápolási díjat, hát február 1-én költöztünk idén. Elég sok probléma volt itt is, rejtett hibák derültek ki a háznál, rengeteg sok plusz pénz ment rá, szóval mindegy, a lényeg az, hogy én bejelentettem a kormányhivatalnak egy levélben, hogy ugye megváltozott a lakcímünk, lefénymásoltuk a lakcímkártyát, ugye csomó helyre el kell ilyenkor küldeni. Igen, igen. Igazság, hogy nem igazán volt pénzünk, hát volt, amit is sima levélbe adtam fel, mert egyszerűen nem volt rá pénz. Nem volt rá pénz, így van, szégyen, nem szégyen, ez van. És kaptam májusban egy levelet a kormányhivataltól, hogy rossz hiszeműen vettem igénybe a ápolási díjat februártól, mert elköltöztem, és nem jelentettem be a lakcímemet. És fizessem 89 ezer forintot, és hát én ugye ezt megszellemeztem, és tegnap kaptam kézbe a másodfokú határozatot, amiben az elsőfokú határozatot jóvá hagyják. Hiába hivatkoztam arra, hogy bizonyára egy postakönyvben ott le kell lennie annak, hogy beérkezett egy levél, hiszen ilyen hivatalos helyeken ezt ugye dokumentálni. Igen, igen. Annyit írnak az indoklásban, hogy én a fellebezésben megemlítettem, hogy sajnos nem volt pénzem ajánlott levélre, és sima levélben adtam fel, és ennyi. De ugyanek utána néztek volna, vagy kivizsgálták volna, semmi ilyesmi. Tehát most ugye ilyenkor az van, hogy lehet menni a bíróságra, ugye közigazgatási bíróságra. Na, de nem olcsó dolog az. Hát nem olcsó, az a másik meg, hogy ugye ilyenkor már nem, tehát csak jogszabályi hibára való hivatkozással lehet. Igen, igen. Menni, nekem nincs ügyvédem, se pénzem rá, tehát
engem ott megesznek körülbelül reggelire. Tehát így igazából nem merek belevágni, mert ugye most a perköltséget kifizettetik. Arról nem is beszél, hogy az első tárgyalás is másfél éves utavona volt. Tehát az embert lelkileg kikészíti mindenhogyan, tehát ezek nagyon-nagyon durva dolgok. Ezt csak azért mondom, mert hogy ez a mai valóság. Nézd, nagyon fontos, amit elmesélt, nehogy félreértés legyen, mert éppen az jár közben a fejembe, hogy most függetlenül attól, hogy milyenek a szabályozók, tekintsek el ettől, ezeket a szabályozókat emberek alkalmazzák. És szabályozó ide, szabályozó oda, ha önök családjára rátekint mondjuk egy ember, aki ott dolgozik a illetékes intézményben, akárha embernek is nézhette volna önöket, és nem egy ügyiratnak, és akkor fölfoghatta volna, hogy, vagy ha ilyet nem hallott, akkor a Holdon él, hogy valakinek nincs arra pénze, hogy ajánlott levélbe adja föl a... Hát főleg, amikor többet kell, ugye? Igen, igen, igen. Én tudom, hogy a spárstást forint, de higgyel, hogy... Ó, hogy ne? Abszolút. Ez roppant tanús. Abszolút. Hogy padlót kell cserélni, mert berodjon a padló, mert ugye, mit tudom én, annyira elkorhat a fadet, akkor ugye az embernek tényleg ez a spárstást forint, az egy napi étkezés mondja. Azt szeretném megkérdezni, arról is meséljen már, mert ez nagyon érzékletes volt, és nagyon fontos, amit elmesélt. És mi a terv? Ez egy nagy handicap egyébként, elindulni is nagyon nehéz, hát az is pénzbe nagyon kerül, nehéz, egy csomó, akkor a három nagy gyereket gondolom nem viszik, nem? Hát az egyik ikerlányaim vannak, ők a legidősebben, 24 évesek, az egyik az már Japánban van, de előtte Amerikában dolgozott, ugye ott összeszedték arra a pénzt a barátjával, hogy ki tudjanak menni Japánba dolgozni, mert ugye csak úgy lehet ilyen borkrizát igényelni, hogy 1 millió forintnak kell lenni a bankszámlán. A Japánban dolgoztak, és mit csináltak ott? Ott dolgozik most is. Egy élelmiszergyárban dolgozik, ahol ilyen rizst, halat, akármit, ilyen előre készített ételeket csinálnak, és havi 500 000 forintnak megfelelő ilyent keresnek. De őrült vagány az a lány, nagyon vagány. Hát Japánban kelet-európai nőként elmenni dolgozni? Igen, de lengetem a kalapom. Kint és volt ismerettség, ők is úgy tudtak kimenni, mert pár hónapig az ismerős családnál kellett lakni, mert Japánból majd 2 hónapig nincs fizetés. Tehát amikor ugye elkezdenek dolgozni, akkor csak a második hónaptól van fizetés. Tehát ott egy kicsit, ha nincs segítség, akkor nem tudnak menni nyilván. Tehát ők kezdenek, hogy a legalja munkát csinálják, a barátjával 1 millió forintot keresnek, úgyhogy ebből rezsivel együtt egy kis gazdont, egy 35 négyzetméteres bérelnek 100 000 forintért. Tehát, hogy nagy különbségek vannak. És ugye most is azért vannak ilyen gyűjtsenek, hogy ugye tudjanak lakást venni maguknak. Azt még nem tudom, hogy hazajönnek-e, vagy ha hazajönnek, idejönnek-e. És önök? És az ön terve mi lesz? Mi? Nekünk egyelőre Anglia vagy Ausztria, ami szóba kerül, a volt férje még költöznek majd Ausztriába nem sokára. Ott is két gyermek született az új házasságába, tehát ők velük két kicsi lányjal, vagy oda, vagy pedig Angliába, ahol nekem a gyerekkori barátom van már egy éve a családjával. Tehát ez a terv, ezt gyűjteni kell pénzt, most ez a terv, úgyhogy de én már úgy vagyok vele, tényleg, ha száraz kenyeret kell lenni, az sem probléma, csak ebből szabaduljak. Ugye nekem miután elárverezték a lakásomat, ugye 9 400 000 forint hitelt vettem fel, 5 évig fizettem, körülbelül 5 millió forintot fizettem vissza, 16 millióért elverezték el Budapesten a lakótelepi lakásomat, ebből 14 millió valamennyi ment a banknak, körülbelül 1,5 millióval tartozok még a végrehajtónak, és 12 millióval a banknak. Na most ki lehet számolni, hogy kb. Egy élet, mert ugye ezt folyamatosan kamatozik. Hihetetlen. Hát szóval aki az a hatalom, amelyik nem fogja fel ennek a tragikumát, ezt nem is értem. Hát de viszont a hangjából azt hallom, hogy kegyed egy nagyon vagány. Hát próbálok pozitív lenni, de hát azért sokszor elfárad az ember. Hát igen. Tényleg, amikor már úgy érzed, hogy nincsen tovább. Nekem is mindig a gyerekeim adták az erőt, én elég fiatalon szültem,
Igazából azt gondolom, hogy tehát semmi segítség nem volt soha a szüleim részéről, sajnos nem vagyunk olyan kapcsolatban, hogy tehát nem jó kapcsolatom velük. Tehát mindig is magam voltam, de ezzel még semmi probléma nincs tényleg, csak én, amit a saját életemben tapasztalok, hogy ugye évek folyamán így a szociális háló így kicsúszik az ember alól, és ugye én is voltam munkanélküli, úgyhogy egyedül neveltem a gyerekeimet, rettentő nehéz volt, és mentem én is a hivatalba, a munkanélküli hivatalba eleve munkát sem ajánlottak. Tehát én már úgy voltam munkanélküli, hogy azt mondták, hogy majd 90 nap múlva jöjjek a papírjaimért, és ennyi. És semmi lehetőség, nyelv tanulás, hogy bármi, amivel az ember egy kicsit tovább tudna lépni. Hát ugye az meg a másik, hogy már az ember eleve gyomorbörccsel ment állásinterjúra, mert az első kérdések között az volt, hogy oké, egyedül neveled a gyerekeket, és hogy fogsz túlórázni. És hány van? Igen, és hány van, és mi lesz, ha beteg lesz? És ugye... Istenem. Tehát, hogy ezek mind olyan problémák, ami így fokozatosan tényleg így érezhetően egyre rosszabb lett, hogy... És az ember persze elment olyan munkahelyre is dolgozni, ahol tudta, hogy annyival meg ennyivel jelentik be, vagy nem jelentik be, de most mit lehet csinálni? Persze mondják, hogy az én felelősségem, persze igen, de amikor az embernek döntenie kell, hogy adok enni a gyerekemnek, vagy még keresek pár hónapot, hát ha találok olyan egy ilyen álommunkát, akkor az ember nem fog vacilálni, szerintem. Tehát ez meg a másik, hogy ki is használják ugye legtöbb esetben igen. Az egyedülállókat. Úgyhogy nehéz, nagyon nehéz, és én most például ilyen autista csoportoknak is tagja vagyok. Azt látom, hogy az én fiamnak ugye 3,5 éves volt, amikor kiderült a diagnózisa, és még én szerencsésnek mondhatom magam, mert több lehetőség volt fejlesztésre, vagy olyan helyet találni, amely tényleg foglalkoznak benne, mert ez nagyon fontos, korai fejlesztés, nagyon fontos, és arról nem is beszélve, hogy ugye ez megszűnik 14 éves kor után. De például az én fiam is a mai napig tanul, fejlődik, mindig egyre jobb lesz. Lehet, hogy 25 éves korára fogja elérni azt a szintet, mint mondjuk most 18 évesen, egy 18, átlag 18-es, de mindig fejlődik. Tehát nem kell őt leírni, hihetetlen nagy agykapacitása van, térképmemóriája, amit nem is tudunk kihasználni. És ugye ő a társadalom számára itt le van írva. Én az autizmus alapítványnál voltam vele 2 éve, akkor azt mondták, hogy hát azt lehet csinálni, hogyha már nem tud iskolába járni, indítsuk el a leszállalékolását, és akkor legyen rokkanyugdíjas, mert úgy esetleg talán valamilyen munkaadó még talán foglalkoztatja is. Tehát, hogy körülbelül ilyen... Viktória, csodálom kegyedet! És jó hallani, jó hallgatni, tényleg ülök és hallgatom. De szerintem ezzel a nézőink vagy hallgatóink is dettó ugyanígy vannak. Én nagyon sok sikert kívánok önnek, legyenek boldogok, tényleg. És ha alkalma lesz még, akkor örömmel beszélnék önnel, mesélj el, hogy mi van. Jó, rendben, jó. Köszönöm. Köszönöm, csókolom. Na, mit szólnak hozzá? Viktória királylány. Királynő. Jó Istenem, hát ez a helyzet. Még ha valaki gondolja, akkor 0630-177-86-59. De azt hiszem, hogy szerintem ez most zászlónak jó. Nem fűznék én ehhez semmit. Csodálatos volt, nézzék vissza, hallgassák meg Viktóriát. Jó? Aztán 4 órakor találkozunk. Közben, ha valami eszembe jut, akkor nyomom a rokkot. Minden jót, csókolok mindenkit.